Jó reggelt mindenki. Jó reggelt, Maci. De éhes vagyok így korán reggel. Mi a kaja a hűtőben? Hát ez meg micsoda. Na jó, ez tiszta őrültség. Háj, háj. Hello, ketchup. Mutassam be a Zion-t. Na jó, hogyha a szellemek ennyire akarják. Sziasztok, ez itt az MMU Free Time, és most a Zion-t fogom nektek bemutatni. Első dolog, amire minden, de mindenféleképpen ki szeretnék térni, az a karakterkreálás. A játékban két választható faj van, az Elios és az Asmodeans. Bátran merem állítani azt, hogy ebben a játékban mindenki megtalálja azt a kinézetet, ami neki a legjobban tetszene. A karaktered szemöldökétől kezdve a sípcsontja vastagságáig bármit be lehet állítani, igencsak magas részletességgel. A haj színezése se úgy működik, hogy válasszál fekete, fehér, kék vagy piros, hanem kapunk egy komplett 32 bites színpalettát, ahol garantálom, hogy mindenki megtalálja a neki tetszők színt. Na de eleget is beszéltem a karakter csinálásáról, kezdjünk el játszani. A játék nagyon szépen ki van dolgozva, gyönyörű tájak, szép színes környezet, viszont a küldetések a tipikus öld meg, hozzál, vigyél, gyűjtögessél, stb. Valamint lehet benne egy házad is, amit a saját ízlésed szerint berendezhetsz. És ami a legjobb, az ágy tetején lehet ugrálni. Hatalmas nagy buli. És akkor még nem is említettem a környezeti emotionokat, ami annyiból áll, hogy a hidegben fázik a karaktered, a melegben legyezi magát, ha esőben áll, akkor meg tesz valami szart a feje felé. És hát én szívem szerint itt abba is hagynám az olyan jellemzését, de hát minden jóban van valami rossz, ami alól sajnos az olyan se kivétel. Bár ingyenes a játék, hogyha nem fizetsz, annyi, de annyi minden le van korlátozva, hogy ez egyszerűen már felháborító. Például nem hirdethetsz saját csapatot, nem adhatsz át cuccokat a barátaidnak, és ami a legkomolyabb, hogy csak napi 1 millió értékben lehet eladni tárgyakat. Másik nagy baj, hogyha nem ragad magával a Zion gyönyörű környezete, akkor egy hasonló folyamat fog lezajlani minden játékosnál. Szóval igen, a játék egy idő után unalmas. Üssetek le, ha nem így van, de szerintem igen. És hát még lenne mit mesélni a Zionról, csak hát sajnos lejárt a műsoridő, így hát elbúcsúzom, ha tetszett a videó, nézzetek meg legközelebb is, ha nem, leszarom. Sziasztok! She's into superstition.